Köszöntöm kedves nézőinket! Egyre inkább láthatóvá válik, hogy a felgyorsult városi életmód kapcsolatban állhat az emberi agresszió növekedésével. Mindehhez hozzájárulhat a városi nyüzsgés, a zsúfoltság és a stresszforrások jelenléte is. Mai vendégünk dr. Katona Péter nyugalmazott szociológus, akivel arról beszélgetünk, hogyan hat a társadalomra és az emberi kapcsolatokra a felgyorsult életmód. Jó napot kívánok, köszöntöm a stúdióban! Én is köszöntöm a kedves hölgyet és a nézőket. Először is hogyan befolyásolhatja a gyorsuló városi életmód az embereket? Valóban agresszívabbak lehetünk? Ez lényegében a társadalomkutatásoknak egy rendkívül régi problémája. Azt lehet mondani, hogy már jó 100 évvel ezelőtt is fölmerült, ugyanis lezajlik a nyugati társadalom fejlődésben egy korábban nem ismert gyorsaságú és jellegű változás, nevezetesen az, hogy a vidéki, falusi, rurális társadalom az városi társadalommá válik, és ez a társadalomkutatást is megihlette, ugyanis a városokra, tehát városok természetesen korábban is voltak, de a 19.-20. század fordulójára a nyugati társadalmakban a városlakók többségbe kerültek. A falu, a vidék, a mezőgazdaság világából tömegek áradtak a városokba. Hogy csak egy dolgot mondjak, a 19. század közepén Chicago lakossága pár ezer fő volt, a századfordulón pedig már jó 1,5 millió. Tehát lényegében ez egy teljesen új társadalmi helyzetet jelentett az emberek szempontjából, hiszen relatíve kicsi, szűk földrajzi térbe került nagyon-nagyon sok ember. Milyen társadalmi tényezők játszanak szerepet abban, hogy az emberek agresszívabbak lesznek? Hát tulajdonképpen ez egy fél éves előadásnak a témája is lehetne. Mindenféleképpen szerintem az agresszivitásban először is az agresszió, latin eredetű kifejezés is támadást jelent. A szociálpszichológusok szótárában pedig az agresszió az azt jelenti, hogy valakinek vagy valakiben valamilyen kárt okozunk. Na most nagyon sok tényezője lehet az agressziónak, tehát ez egy pszichológiai jellegű dolog, talán nem is én vagyok a megfelelő ember a szerkesztő asszony számára. Szociológiai szempontból én két dolgot emelnék ki. Az egyik az, hogy a szűk tér. Tehát az még az állatvilágban is megfigyelhető, hogyha állatkákat, mondjuk leszámítva a hangyákat vagy a termeszeket, hogyha állatkákat szűk térbe szorítunk be, akkor agresszívek lesznek, és ez adott esetben az emberekkel is így történik, hiszen van egy úgynevezett intim zónánk. Most itt semmiféle huncutságra nem kell gondolni. Az intim zóna az azt jelenti, hogy van egy térben is kifejezhető zóna, amin, hogyha belül kerül a másik, akkor a zavarónak érezzük. Tehát ez természetesen társaságfüggő is, hiszen a szerelmes párok ezt nem érzik zavarónak, mondjuk a szülő-gyermek viszonyban sem zavaró ez, vagy ha mondjuk barátokkal, ismerősökkel, rokonokkal vagyunk így, az sem zavaró, de gondoljunk arra, hogy jó magyar szokás szerint, amennyiben például a kedves hölgy vonaton szokott ingázni, akkor a magyar ember az végigmegy az egész vonaton, hogy hol talál egy üres fülkét. És a buszon is megpróbál egy olyan helyre leülni, egy egyes ülésre, ahol nem ülhet maga mellé senki. Ugye az ismert internetes mém alapján a vínasszony az üres buszon is melléd ül. Egyébként ez velem meg is történt a trollin egy-két héttel ezelőtt. Tehát nem szeretünk a másik emberrel ilyenfajta intim zóna kapcsolatba kerülni, és ez adott esetben agresszivitást vált ki. Tehát a nagyvárosokban ott egyszerűen ez kikerülhetetlen. A másik dolog pedig, ami szintén szerintem szociológiai probléma, az az, hogy a nagyvárosokban ott a társadalmi ellenőrzés az fellazul. Tehát én a hallgatóknak szoktam mondani, hogy aki kistelepülésen lakik, ott tulajdonképpen nagyjából mindenki ismer mindenkit, vagy nagyon sokan ismernek nagyon sokakat, és ott tulajdonképpen tetszik, nem tetszik, ott van egy ilyen társadalmi ellenőrzés.
Tehát, hogy mondjuk beül valaki a presszóba, akkor azt másnap tulajdonképpen az egész település tudja, hogyha egy hölgy és egy úr teljesen ártatlanul végig sétálnak az utcán, akkor a közvélemény másnap már azt latolgatja, hogy mikor lesz az eljegyzés, vagy az esküvő. Hogyha ki van teregetve tavasztól őszig a fehérnemű, akkor a szomszédok észlelik, hogy a szomszéd asszonynak új bugyija van, mert ez a múlt héten még nem volt ott a szárítókötélen. Na most ilyen a nagyvárosban nem létezik, és a deviáns viselkedéseket, tehát a társadalom által nem elfogadott viselkedéseket kutató szociológusok már jó 100 évvel ezelőtt is úgy gondolták, hogy lényegében a normaszegő viselkedések is sok szempontból azzal is magyarázhatóak kulturálisan, hogy a városokban ott fellazul az ellenőrzés. Tehát most teljesen mindegy, hogy én a teraszra vagy az erkélyre milyen alsónadrágot rakok ki. Itt Szegeden az egyetemisták, hogyha itt ugye van ez a buli negyed itt a TIK, meg a bölcsészkar mellett, az én kedves hallgatóim mindig kiintegettek, hogy tiszteletem tanár úr, miközben én mentem arra az órára, ahová nekik is menniük kellett volna. Most kit érdekel? Hogyha a kedves hölgy akárkivel itt végig sétál, vagy akár bulikázik, vagy táncol valahol, akkor másnap senki sem akarja önt összekötni a másikkal. Tulajdonképpen még a különböző agresszív dolgoknak is csak mérsékelt a következményei, pontosan azért, mert sokan vagyunk, és nem tudjuk egymást számon tartani. Tehát ez a fő különbség, emiatt mondhatjuk el a városokra, mert hogy sokkal többen vagyunk, ezért változott ez. Tehát ennek nagyon sok vonatkozása van, tehát mivel nem volnék pszichomókus, ezért hát ugye a szociálpszichológiai vonatkozásaiba én nem mernék ennek az ügynek belemenni, de szociológiai szempontból az egész biztos, hogy viszonylag szűk földrajzi térben vagyunk nagyon sokan, másrészt pedig a társadalmi ellenőrzés, a társadalmi kontroll nem működik, vagy csak minimális mértékben működik, miközben azért a kis településeken ez egészen másképpen van. Milyen következményekkel járhat majd az egyénre, illetve a társadalomra nézve, hogy felgyorsul a világunk? Változhat-e bármi? Van erre egy régi kifejezés, mármint a szociológiában, amit több mint 100 évvel ezelőtt egy Émile Durkheim nevű francia szociológus vezetett be, ez pedig az anómia fogalma, tehát a törvény nélküliség fogalma. Azaz a modernitásban a társadalmi változásoknak az üteme valami elképzelhetetlen mértékben felgyorsul, tehát hogyha csak a saját életemre gondolok, mint pályakezdő nyugger, már ugye a 66. évemben, a hallgatók úgy néznek rám, mint amikor a Yoda mester mesélte a kismackóknak a Csillagok háborújában, hogy hát én az eddig életemnek durván a felét úgy éltem le, hogy nem volt mobiltelefon, nem volt internet. És elmentem Lengyelországba az érettségi után a barátaimmal, és írtam a szüleimnek egy képeslapot, és én hamarabb értem haza 2 hét múlva Lengyelországból, mint hogy a szüleim megkapták volna lapot. Ma, hogyha valaki a Messengeren vagy a Face-en ráír valakire, és az 5 percen belül nem válaszol, akkor már nem értjük, hogy mi ez az udvariatlanság. Sőt, velem előfordult az, hogy kedves hallgatóm írt nekem egy levelet szombat éjszaka, és szombat hajnalban írt egy másikat, hogy tanár úr, csak azért írok, mert hát ha nem kapta meg a tanár úr az üzimet, minthogyha én ugye egész éjszaka ott kellett volna, hogy nézzem a telefonomat, vagy pedig a laptopomat. Tehát hihetetlenül felgyorsult a világ, tehát ma már én nem akarom elhinni azt, hogy milyen volt az a világ, amiben én beleszülettem, és ez nyilván az emberi viszonylatokra is nagyon komoly hatással van, sőt, ha már az agressziónál tartunk, akkor az agressziónak megjelent jó néhány éve egy új válfaja, ami a virtuális térben történik, az internetes térben történik, és hát ezen agresszióval szemben különösen kiszolgáltatottak a gyermekek. Hogyan változtathatja meg ez a virtuális tér terjedése, a gyorsuló életünk? Hogyan változtatja meg a társadalom szerkezetét? Hát, kedves szerkesztő asszony, egyre nehezebb kérdéseket ad fel nekem, de kölcsönkenyér visszajár, mert én is nehéz kérdéseket adtam a vizsgálat szerkesztő asszonynak. Szóval az a helyzet,
hogy ezek a dolgok mondjuk az önök korosztálya számára természetes. Tehát a generációkat a szociológusok szokták ilyen betűkkel jelölni. A kedves hölgy a Z generációnak a tagja, de mondjuk a mostani általános iskolások vagy kisgimnazisták már az alfa generációhoz tartoznak, akikhez képest, hogyha ezt nem tetszik személyeskedésnek venni, akkor a kedves hölgy már vínasszonynak számít. Tehát lényegében borzalmasan gyorsak a generációváltások, amelyeket hát már elég nehéz követni is, és tulajdonképpen már az Z-generáció számára is létrejött egy olyan dolog, amit én a saját fiatal felnőtt gyermekeimnél észleltem már jó 10 évvel ezelőtt, hát ők 20 évesek, hogy nem hív fel telefonon, hanem a Messengeren küld üzit vagy e-mailt, tehát hogy úgy szocializálódott, hogy nem akar az apukájával szóba állni ténylegesen, nem azért, mint hogyha nem szeretné az apukáját, hanem ez így működik, és én azt tapasztalom adott esetben kollégáimnál is, meg ismerőseimnél is, hogy egyszerűbb lenne szóba elmondani a dolgokat, de mégis inkább írogatunk egymásnak ilyen kis emotikonokkal, stb. Hát én amennyire ezt próbálom követni, nekem az a szerencsém, hogy én hát ilyen pályakezdő nyugger vagyok, de majd 43 évig hát fiatalok között voltam, és én úgy próbáltam mindig követni a fiatalok szubkultúráját, ezeket a generációs változásokat. Említette azt is, hogy a digitális térben is előkerül gyakran az agresszió, illetve az élet mely más területein van még nagyon fontos szerepe ennek, mely területekre van nagyon nagy hatással az agresszió jelenléte? Na most tulajdonképpen az, hogy az agresszió jó vagy rossz, az lényegében szerintem kontextusfüggő. Tehát mondjuk képzeljük el, hogy mondjuk az állatvilágban, ha mondjuk nem is a kisegérre gondolunk, hanem az ilyen nagyobb állatkákra, mondjuk a medvére, vagy a tigrisre, vagy az oroszlánmamára, hogyha kicsinyei vannak, akkor nem célszerű közeledni hozzájuk, vagy egy ilyen nagyobb testű kutya, tehát most nem is egy Yorkie-ra gondolnék alapvetően, nem célszerű közeledni az anya állathoz, mert az anya ezt automatikusan támadásnak veszi, amire agresszióval reagál. Ugyanez az embernél is előfordulhat, hiszen mondjuk egy szülő, édesanyja, édesapa is nagyon-nagyon sok mindenre képes lesz, vagy képes lehet akkor, hogyha úgy érzi, hogy a gyermekét valamilyen veszély fenyegeti. Tehát, hogyha úgy tetszik, akkor létezik olyan, hogy pozitív agresszió. Most az agressziót azért általában negatív jelenségnek érzékeljük. Ahogy mondtam a bevezetőben is, hát ez tipikusan valami olyan dolog, a negatív értelmében, hogy másnak, tehát embernek, vagy éppen dolognak, tárgynak valamilyen kárt, valamilyen sérelmet akarunk okozni. Hogyan tudunk védekezni a rossz agresszió terjedése ellen? Hogyan tudunk segíteni az embereken, hogy ne váltson ki belőlük ilyen reakciót, ez a felgyorsult társadalom? Hát én ebben nagyon szkeptikus, és nagyon bizalmatlan vagyok. Én úgy gondolom, hogy ez a posztmodern társadalom sok szempontból egy meglehetősen agresszív társadalom, de gondoljunk például arra, hogy mondjuk ha a közlekedési agressziót nézzük, hogy amikor valaki belebújik az autójába, akkor hát, ha nem is mindenkiből természetesen, de sok emberből kitör az ős természet. Tehát hihetetlenül ideges tud lenni, hogyha a gyalogos lassan megy át előtte, adott esetben nem lassít, vagy nem áll meg a zebra előtt, és akkor kikiabál, ordít, letegezi a gyalogost, a nagyon vehemens ember még ki is száll, és megpróbálja tettlegesen inzultálni az illetőt, vagy ha a Facebookon a kommenteket megnézzük, akkor ott egyszerűen a fertelmes helyesírás mellett dúl a verbális agresszió. Nem tudom, szerintem ez egy kulturális kérdés. Nyilvánvalóan minél szűkebb társadalmi körben mozgunk, ennek annál kisebb lehet a valószínűsége, hiszen a kedves szerkesztő asszony is még egyetemista, és én úgy vélekedem, hogy az évfolyamtársai, szaktársai körében azért ez
nem jellemző, tehát nyilvánvaló, hogyha egy szűkebb közegben mozgunk, akkor ennek a valószínűsége kisebb, de abban a pillanatban, hogy kilépünk az utcára, elmegyünk valahová, sorbálunk valahol, nekem erről borzalmatos történeteim vannak, akkor lényegében ki vagyunk téve az agressziónak, és az agresszióra jellemző az, hogy annál inkább megmarad, minél inkább azt érzi, hogy nincs ellenállás. Márpedig nem szeretünk ellenállni az agressziónak. Adott esetben nem föltétlenül vállaljuk föl a konfliktusokat, és ettől az agresszor csak erőre kap, hogyha úgy érzi, hogy nincs ellenállás. Nagyon szépen köszönöm ezt az informatív beszélgetést. Én köszönöm szépen a meghívást. Nézőinktől most búcsúzunk, tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra!